Hölgyeim és uraim, tisztelt professzor úr, tisztelt polgármester urak, kedves gyáli megemlékezők, és azok az elszakított testvérek is, akik ma itt vannak közöttünk. Köszöntöm önöket itt Gyálon, amikor megemlékezünk a trianoni békediktátumra, és köszöntöm önöket abból az alkalomból, hogy immár egy méltó és szép helyen, egy trianoni emlékhelyet avatunk a mai napon. A mai napon 1920. június 4-ére emlékezünk, amikor Magyarország elszenvedte 1000 éves történelmének minden bizonnyal a legnagyobb csapását. Akkor 1920. június 4-én országszerte megkondultak a harangok, a gyártelepek megszólaltatták szirénáikat. Az egykori krónikás a Pesti Naplóban így írt erről. Ma tehát elszakították tőlünk a ragyogó magyar városokat, a kincses Kolozsvárt, a Székelyföldet, a Rákócziak Kassáját, a koronázó Pozsonyt, az iparkodó Temesvárt, a vértanúk városát Aradot, és a többit mind felnevelt kedves gyermekeinket, drága szép magyar centrumokat. Ma hazátlanná tettek véreink közül sok millió hű és becsületes embert. A város és az ország némán, méltóság teljesen, de komor arccal tüntetett az erőszakos béke ellen. Egész Budapest a gyász hatása alatt állott. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A rendszerváltás óta tehetjük meg azt, hogy minden év június 4-én emlékezünk, és felszakad a seb, és Trianonra, szétszakított országunkra gondolunk. Trianon nem kell felidézni. Trianon itt van még ma is a mindennapjainkban, és a közelmúlt történéseiben is. Ha csak az elmúlt bő évtizedre gondolunk, amikor a Tisza zúgva-bőgve törte át a gátat, amikor a Tisza Ciántól mérgezett habjai haltetemeket sodortak, amikor Komáromban magyar püspökér imádkoztak, amikor Erdélyben leverték a magyar községek névtábláját, amikor Kárpátalján megrongálták a vereckei emlékművet, amikor a délvidéken gyülekeztek a volt Jugoszlávia bűnöző bandái, amikor a Benes dekrétum, ma még élő törvény, akkor Trianonról van szó. Trianonról van szó, amikor emlékezünk Malina Hedvig káváriájára, vagy a Dunaszerdahelyi rendőrterrorra. Trianonról van szó, amikor nem engedik Nyírő József hamvait végső nyugalomra helyezni szülőföldjén. Vagy amikor visszavonják a Marosvásárhelyi magyar orvosi kar indításának engedélyét. Trianonról van szó, amikor Szabadkán magyarokat vernek. A Trianon szóban fejeződik ki a két világháború, a fél évszázados bolsevizmus, az ország kiszolgáltatottsága, a sok jóvátétel és kölcsönkamatfizetés, a felszabadulásnak nevezett megszállások, az ország kincseinek kiárusítása. Tisztelt megemlékezők! Eljött az idő, hogy leszámoljunk a Trianon tabuval, a negatív nemzetstratégiával, a tanuljunk meg kicsik lenni szégyenteljes doktrínával. 2010-ben, mint ahogy azt már hallhattuk a felvezetőben is, az országgyűlés június 4-ét, a trianoni békediktátum napját a nemzeti összetartozás napjává nyilvánította. A magyar nemzetnek, melynek államhatárok feletti összetartozása valóság, így szól a határozati javaslat. Ez a két évvel ezelőtti döntés egy új nemzetstratégia első lépésének is felfogható. Új nemzetpolitika, mely értelmetlenné teszi a határon túli és a határon inneni jelző szerkezetet. Hiszen csak egy magyar világ, csak egy magyar nemzet van, csak magyar emberek vannak, és minden magyar felelős minden magyarért. A történelmi Magyarország pedig itt él a lelkünkben, itt él a szívünkben, kultúránkban, a nyelvünkben, az általunk épített templomokban, emberi kapcsolatainkban.
A nemzeti összetartozás napja egyben iskolai emléknap is. A tavalyi esztendőben 2011-ben több mint 10 000 gyermek indult el tanulmányi kirándulás keretében megismerni a külhoni magyarságot. A Bethlen Gábor alap támogatásával abban a szerencsés helyzetben voltunk, hogy gyáli gyerekek is. A gyáli Adi iskola 7. osztályos tanulói is járhattak Nagyváradon, Csucsán, Érmincszenten, az Adi emlékhelyeken. És ezek azok a gyerekek, akik szavaltak a nagyváradi főtéren, akik néptáncoltak párciumi magyar gyerekekkel, ők azok, akiknek most már magától értetődő tény, összetartozunk. Kezdjük megtanulni a formáját a közös emlékezésnek, formáját az összetartozásnak. A kettős állampolgárság bevezetésével, a közös élményekkel, mint ez a mai nap. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a mai napon Gyáváros önkormányzata trianoni emlékhelyet avat a nemzeti összetartozás jegyében. A megszépülő városközpontban méltó helyre kerül a székelykapu, az emlékszikla és egy információs tábla. A székelykapu Varga Csaba főfanyűvő, gyáli mesterember, bútorrestaurátor alkotása. Köszönet a mesternek a szép kivitelű, mély tartalmat hordozó alkotásért. A kapu a városközpont kapuja is, és mint székelykapu, szakrális jelentéssel is bír. Az életfa, indái, rügyei, a virágok, a hold, a nap mind jelzéssel bírnak. Nemzeti imádságunk, új alkotmányunk első sora, fohászunk, Isten áld meg a magyart, is megörökítésre került, Székely Robás írással is. A leleplezésre váró sziklaemlék, Kovács Márton kőfaragó barátunk alkotása. Reméljük a szikla örök mementóként áll itt, mint ahogy Vas Albert versében is, Üzenet haza című versében olvashatjuk, a víz szalad, a kő marad, a kő marad. Az információs tábla szintén Varga Csaba munkája. Információs táblának hívjuk, de ez több annál. Inkább hangulatot, érzéseket közvetít, hiszen csodálatos versek, a magyar hazáról szóló csodálatos versek is találhatók rajta. Köszönetet szeretnék mondani a két alkotó mellett egy fiatal kollégánknak, dr. Sándor Tamás ifjú történésznek, aki részt vett az egész emlékhely megvalósításának szervezésében, kialakításában, talán egy ifjú történésznek egy újszerű és szép feladat volt ez. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Trianoni emlékhelyünk avatásakor köszöntöm Önöket, és szeretném felhívni a figyelmüket Gróf Bethlen István 1922-ben elhangzott beszédének egy mondatára. Csak is a polgári munka, a polgári rend révén lehet az országot kivezetni abból a süllyedésből, amibe beletaszították. Kedves gyáriak, kedves megemlékezők, Trianon hatalmas trauma volt az országnak, és ma sem vagyunk könnyű helyzetben. Az 1922-ben elhangzott mondatok ma is igazak. Csak is a polgári munka és a polgári rend emelhet ki minket a süllyedésből. Ezzel a gondolattal köszöntöm Önöket, trianoni emlékhelyünk avatásakor.